Dezső, Ilona, Lenge lány, aki fő, Holdi Rámosvia. Ezt mondja a neved, Ilona, Ilona. Lelkemben hallgatom, dalolom, lallala, dajkálom a neved, lallázva, Ilona. Mint hogyha a fülem szellőket hallala, sellőket lelkeket lengeni, Ilona. Műezdézzünk mögé, la illa, ill alla, mint ahogy zengem ér, Ilona, Ilona. Arra, hol feltűn és eltűn a fényvona, fény felé, éj felé, Ilona, Ilona. Balgatak álmaim, elzirált himnoma, távoli szellemi lanzene, Ilona. Ó, az íj! Ó, az íj kelleme, ó, az eldallama, mint az ódon ballada, úgy sóhajt, Ilona. Csupa el, csupa íj, csupa ó, csupa a, csupa tej, csupa kéz, csupa ja, Ilona. És nekem szín is ez, halovány képria, halovány anolin, ibolya, Ilona. Vígasság, fájdalom, nem múlik el soha. Spalzsam is, mennyei, lanolin, Ilona. Elmúló életem hajnal alkonya, halkuló, nem múló, hallani, Ilona. Lankatak angyalok, alélok sikolya, Ilona, Ilona, Ilona. Csokonai Vitéz Mihály, szegény Zsuzsi a távolzáskor. Este jött a parancsolat, viola szín pecsét alatt. Egy szép tavaszi éjszakán, zörgetnek Jancsi ablakán. Éppen akkor vált el tőlem, vígan álmodott felőlem. Kedvére pihent ágyában, engem ölelnél álmában. Mikor hús trombita szóra, ülni kellett mindjárt jóra, elindulván a törökre, jaj, talán elvált örökre. Sírva mentem kártyáig, s onnan a kertek aljáig. Indult nyelvem húsnótára, árva gerince mondjára. Csákolják könnyel öntöztem, gyászpántrikám rákütöztem. Tíz rózsát hinték novára, szárnyú csokok magára. A lelkem is sír belőlem, mikor búcsút levet tőlem. Isten hozzád, többet nem szólt, nyakamba vagyok, s megcsapott. Petőfi Sándor, ezrivel terem a fáma megy. Ezrivel terem a fáma megy. Feleségem van, nekem csak egy. De mikor még ez az egy is sok, előbb-utóbb sírva vinni fog. Furcsa Isten teremtése ő, reszketek, ha közelembe jön. Megteszek mindent, amit csak kér, mégis mindig dorgálása vér. Már ilyesmit is gondoltam én, megverem, bírok vele, izvét. De mikor a szemem közé néz, minden bátorságom odamész. Három ízben volt már félig hol. Jaj, Istenem, de jó kedvem volt. De az ördög sosem vitte el, oly rossz, hogy az ördögnek sem kell. Föl tudnám én is öltöztetni, szép rímsz mértékbe versemet, amint jövő meglátogatni a társasági termeket.
de ez még nem helye ifjak, kik élnek, hogy mulassanak, hogy felfűtözve kesztyűs kézzel látogatóba járnak. Nem cseng a kard, nem dőlt a kard, a rozsda álom vette meg, de tart a harc, a karcs, az ágyú helyett most eszmék küzdenek. Ott állok én is a csatában, katonáit közt századom, egy-egy csatázok versenyben, egy-egy harcos legény minden dalom. Rongyos legények, de mit érzek, mind bátran harcol, bátran vág, s a katonának bátorsága tesz idézét, nem a ruhát. S nem kérdem én, hogy költeményeim túlélnek-e majd engemet, ha el kell esniük talán a csatában, ám hadd essenek. Még akkor is szent lesz a könyv, hol meghalt eszméje nyugszanak, mert hősök temetője az, kik a szabadságért haltak. Simon István, Mirza. Ahogy első gazdája hívta, mi is csak így becéztük. Mirza. Sejtelősen volt, mit jelent a szó, mit magával hozott a kis csikó, mikor egy tavaszi vásár után udvarunkba vezette apának. Mirza, Mirza, mint rejtelmes talán, csendült a szó nagyanya ajakán. Sehogy se akart békülni vele, aztán ráhagyta, egye a fene ezt a bolondos furcsa szót, s így hívta ő is a kis csikót, kinek deszkából tápolt kaloda volt istálolva külön otthona. Nappal persze picánkolt nagyon, játszott a tyúkokkal az udvaron, nyihított, dobbantott, majd megszaladt, űzte a bungó szarvas bogarat. Nagyanyát leste, ölben fát havitt, hát elkísérte a konyhába is. Meglátta, s kiáltott sikítva, hely, de megijesztettél te, Mirza! S ráveregetve a kampós nyakra, kocka cukorral kicsalogatta. Vasárnap a ballagot misére, lányok között a csikó kísérte. Kert alól a paprikát hozott, mögötte Mirza ugrándozott a sejmes üvön, petrencék között. Így szerzett nagyanyának örömöt. Örömöt, aztán egy napon ebédnél így szólt apám. Eladom, sok az adó, lassan a sírba visz, és télire majd kell a csizma is. Ült némán a megrémült család, mindenki letette a kanalát. És kinek neve talán maradt, titok, elvezették a kedves kis titkot. Áthajolva a udvás kapufán, nézte a távozót még nagyanyám, és halkan suttogta, szepegte sírva, még legszebb szót a földön, Mirza, Mirza. József Attilán, csöndes estői Zsoltár. Ó, Uram, nem bírom rémbe kovácsolni dicsőségedet. Egyszerű ajakkal mondom Zsoltáromat, de ha nem akarod, ne hallgass meg szavam. Tudom, hogy zöldel a fű, de nem értem, minek zöldel, meg kinek zöldel. Érzem, hogy szeretek, de nem tudom, kinek a hallom, hogy fú a szél, de nem tudom, minek fú, mikor én szomorú vagyok. De ne figyelj a szavamra, ha nem tetszik neked. Csak egyszerűen, primitíven szeretném most neked elmondani, hogy én is vagyok, és itt vagyok, és csodállak. De nem értelek, mert neked nincs szükséged a mi csodálásunkra, meg Zsoltára. Mert sértik füledet talán a zajos és örökös könyörgések, mert más se tudunk könyörögni, meg alászkodni, meg kérni.
egyszerű rabszolgám vagyok, akit oda ajándékozhatsz a pokolnak is. Határtalan a birodalmad, és hatalmas vagy, meg erős, meg örök. Ó, Uram, ajándékozz meg csekélyke magammal, engem. De ha nem akarod, ne hallgass meg szavam. Falu végén kult a kocsma, falu végén kult a kocsma, oda volt a szomosra. Meg is látnál magát benne, az élen közeledne. Éjszaka közeledik, világra csendesen, milyen a kóm, kiközötték, benne hallgat a sötétség. De a kocsma bezzeg hangos, munkálkodik a cimbalmas, a legények kúrjongatnak, szinte rendbeli az agat. Kocsmárosné aranyvirág, id a legjobb iborád, vén legyen, mint a nagyapám, s tüzes, mint ifjú babám. Húzz rá cigány, húzzad jobban, táncolni való kedvem van, eltáncolom a pénzemet, kitáncolom a lelkemet. Lekopognak az ablakok, ne zúgjatok olyan nagyok, azt üzeni az uraság, mert lefeküdt, alulni vár. Ördög bújjék az uradba, te pedig menj a pokolba. Húzz rá cigány csak azért is, a mindjárt ingyenért is. Megint jönnek kopottatnak, csendesebben vígadjanak, Isten áldja meg érteket, legint édesanyádeket. Feleletet egyik sem ad, kihörkítik poraikat, végépet itt az emélet, s hazamennek a lényeket. József Attila, szeretném, ha vadalmafa lennék. Szeretném, ha vadalmafa lennék, terebélyes vadalmafa, s hogy testemből jól lakhatna minden éhező kisgyermek árnyaimmal betakarva. Szeretném, ha vadalmafa lennék, s minden egyes árva gyermek, ha keserű könnye pereg, felkeresni, s könnyeivel öntözni meg a kövemet. Szeretném, ha vadalmafa lennék, mi, ha majd egykor kiszárad, és a télapú kivágat, lángjaival felszállítnám könnyeit a búsárváknak. S ha csak ugyan vadalmafa lennék, volna öröm a földön, és sehol semmi bú, szenvedés, s a mosolygó fejeket nem bántaná az elköltözés. Sándor, Dobzse László. Dobzse László felsége magyarok királya. Nem hiába, hogy csapod, de hely, cselűvis állat. Parancsolni nem szeretett, nem is értett hozzá. S hogyha értett volna is, szavát nem fogadt az ország. Üres volt a feje néki, üresebb a zsebje. Egy keserves volt uráért, könyökig vaj benne. Ruhájára moly, s az idő megrágta a prémet. Mely színű volt? Nem lehetett tudni, csak ő rémre. Parasztoltál csapta ohon, csizmáját a marga. Tontás volt a sarkantyúja, ferde volt a sarka. Kamrájában az egerek semmi kár sem tettek, mert bízott a legjobb szándék mellett sem tettek. Pincéjében oly bőséggel állott a sok jó bor, hogy egy gyűszínűvel sem tellett a legnagyobb hordó bor. A jelz mi méltóztatott? Királyön felsége, egyik másik alatt való hívta meg az égre. De nem bántam meg, akinek hívva a végre. Ő felsége kegyelmesen grófvá tekintette. Szegény király, szegény király, de vigasztalódjál. Még szegények királyok is lesznek, mint te voltál. Dobzse László felsége magyarok királya. Nem jávon, hogy cseh volt, de hely, cseh is állna. Thank you.
Petőfi Sándor, az öreg úr. Az öreg úrnak élete szállandó gyötrel, vesély gyötri tegét, a féltéket szerelem. Unoköccse, oly gonosz, szép ifjú a neje, unoköccse verszöget, megőszült fejbe. Míg nőtlen volt, termére nem esett a hivatal, nyugodtan, híven végezé, de most majd belehalt. Míg nőtlen volt, barátainál ellenkártyázgatott, de mostan éjszakán él, keserves állapot. Míg nőtlen volt, álmok között folyának éjjei, de most az öreg úr szemét beújni sem meri. Pedig, szegény öreg, féltés hiába bánt, öcsénődet nem szereti, hanem a szobagyánt. Szokonai Vitéz Mihály, a szabadság. Szép szabadság. Ó, sehol sincs egy világon oly becses kicsit, mely te nálad nagyobb volna, vagy tégedet kifogtolna. Te könnyítettél helyünket, a búrágja szíveinket, biztat minket. Egy oly madár igen ritka, melynek kedves a kalitka, bár aranyjal van béphedve, mégsem felünk van a kedve. Bár meg ne kelljen szívni, mégis mindig fog készülni kirepülni. Mit ér a lapságban kilót, sok gazdagságban? Mit ér minden, ha kötel, békos lábadon viselek? A kínos szolgabot vég, úgy a pompa, a nemes vég, s arra mit ér? Minden vágy a szabadságra, kevés a pénzre országra. Több vágy szabadon pihenni, mint pénzköt, gazdag, urab lenni. Kivált ebből cserbe mindig, egy poétai tüzesség, csak ezt törjük. Nem tudhatom, hogy másnak egy tájék mit jelent. Nekem szülőhazám itt a lángokon öreg kis ország, messzerű volt gyermekkorú világa. Belőle nőttem én, mint patörzsből gyönge ága, s remélem, testem is majd egy földbe süppedhet. Itthon vagyok, s ha néha lábamhoz térdetel egy-egy bokor, nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton. S tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon, a házfalakról csorgó vörös fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térképe áll, s nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejtett térkép, gyárat s vadnak fene. De nékem szöcskét, ökrött tornyot, szelít fene. Az gyárat lát a lácsőn és szántó földeket, míg én a dolgozót is, ki dolgáért remek. Elhőt, füttyös, gyümölcsös, szőlőt és sírokat, a sírok közt anyukát, ki halkan sírokat. S mi földről pusztítandó vasút vagy gyár üzem, az bakterház s bakter előtte állás üzem. Piros zászló kezében, körötte sok gyerek, a gyárak udvarában komondor hengerek. És ott a fal, a régi szerelmet rányoma. A csókok íze számban, hol méz, hol átfonnak. S az iskolába mentén, a járda peremén, hogy ne feleljek aznak egy külre léptem én. Én itt e kül, de földről e kül se látható. Nincs műszer, melyen mindez jól mutat. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi még, s tudjuk, miben végkeztünk, mikor, hol, s mit jut. De élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és csesszokók, akikben megnő az értelem. Világít bennünk, őrzik sötét pincékbe bújva, míg jeltem így hazánkra újból a békelemben. S folytott szavunkra, majd a friss szóval ők nagy szárnyadat boríts rá, mirasztó élünk fel.
Mátyás anyja. Szilágyi Őrzsébet levelét megírta, szerelmes könnyével azt is telesírta. Fiának a levél Prága városába, örömhírt viszen a szomorú fogságba. Gyermekem, nem mozdulj Prága városából, kiviszlek, kiváltlak a szomorú rabságtól. Arannyal, ezüsttel megfizetek érted, szívemen hordom én a te hazatérted. Ne mozdulj, ne indulj én egyetlen árván, ki lesz az én fiam, ha megejt az ármán. Adassék a levét Hunyadi Mátyásnak, tulajdon kezébe, senkinek sem másnak. Fekete viaszból nyom rá pecsétet, könyöklőn várnak az udvari cselédek. Kiviszi levelem hamarabb Prágába, 100 arany, meg a ló teste fáradtsága. Viszem én, 7 nap elegendő, szerelmes szívemnek 7 egész esztendő. Viszem én, hozom én válaszát 3 nap, szerelmes szívemnek 3 egész hónap. Istenem, Istenem, miért nem a rászárnyat, hogy utolérhetném az anyai vágyat. És ahol jön egy fekete holló, Hunyadi pajzsán ül ahhoz hasonló. Lecsapott, lecsapott fekete szélvészből, kikapál levelét az anyai kézből. Hamar a madarat, el kell venni tőle. Szalad a sokaság nyomba, hogy lelője. Madarat nem egyet, 100-at is meglőnek. Híre sincs, nyoma sincs a levélvédőnek. Napestig az erdőn üzeti hiába, éjfelen kocognak özvegy ablakába. Kikopog, mikopog, egy fekete holló. Nála még a levél, vagy ahhoz hasonló. Piros a pecsétje, finom a hajtása, ó áldott a kezeírása. Ha most színházban lennék, akkor újonnan érkezett vendégeink sajnálatára azt kellene mondanom, hogy tükrönj le, és az első felvonás itt ért véget, azonban már is mondom a kárpótlást. Annyi szünetet tartunk, illetve nektek most annyi szünetetek van, hogy 4 óra 59 perckor mindenki nem ebbe a terembe, hanem ahol a Petőfi ünnepély megrendezésre kerül, a tanácsteremben foglalja el a saját helyét, és ott a délutáni ünnepnek a keretében lesz valahogy beleágyazva az eredményhirdetés. Feladtátok nekünk a leckét, 38 produktot kell végig gondolnunk, hogy kikapja a nagyon értékes első díjakat, és bizonyos külön díjakat ki fog kapni. Tehát a menet most a következő. Nektek szünet, innen majd vigyetek el mindent, mert ide már meg tudtok visszajönni, be kell zárni a kulcssal a termet. És előre mondanám, hogy, és itt van a kárpótlás, hogy az, aki majd akkor hallja a nevét, amikor az első helyezett könyvet annak kell átvenni, az akár hozza magával a szövegét is oda nekem, a nagyon nagy izom belakadó súgok, ugyanis az egy külön jutalom, remélem nem büntetésnek fogja fel az életen jutalomnak, hogy a felnőtteknek a két győztes elmondja a versét. Kezdjük a mai ünnepélyünket. Kérem, közösen énekeljük el a legendőt. Isten áld meg magad, jó kedvel őséggel, nyújts te élet, élő hat.
Köszöntöm a kedves közönséget a Költészet napja alkalmából rendezett Petőfi kör által rendezett Petőfi ünnepségen. Felkérem polgármester urat, dr. Bak István, szíveskedjék megtartani a megnyitót. Tisztelt hölgyeim és uraim! Engedjék meg, hogy nagy tisztelettel köszöntsem a jelenlévőket költészeti ünnepségünk alkalmával. Engedjék meg, hogy külön is köszöntsem a Kiskunfélegyházi, a Kunszent Miklósi, a Szalkszent Mártoni, a Kecskeméti, Petőfi Baráti Társaság megjelent képviselőit. Külön is engedjék meg, hogy köszöntsem Mészáros László országgyűlési képviselő urat. Szabadszálláson immár hagyománnyá vált, hogy minden évben a költészet napján, egybeesve József Attila születésnapjával is megünnepeljük a költészet napját. Megkülönböztetett helynek tartom szabadszállást, legalábbis olyan tekintetben, hogy ekkora települések közül nem sok dicsekedhet olyan három jeles személlyel, mint szabadszállás. Nevezetesen József Attilával, Petőfi Sándorral, Szász Károly református püspök, író és műfordítóval. E napon mindháromújukra emlékezünk. Elmondhatom, hogy községünk e három jeles személynek szobrot, illetve emléktáblát állított fel. Rendezvény sorozatunk szavalóversennyel kezdődött, amelynek már vége van, most jelenleg a megemlékezés órájában vagyunk. A megemlékezés után mindenkit szeretettel várunk az emlékhelyek megkoszorúzására. Ezen rövid bevezető után átadom a Petőfi Baráti Kör egyik tagjának, Csaplár Jánosné tanárnőnek a szót. Elévőket az én megbízatásom csak az, hogy a lelkesen felkészült tagoknak a műsorszámait bekonferáljam. Következő műsorszámunk, vagyis első műsorszámunk Ismárk, a Gépjármű Technikai Honvédségi Szakiskola második évfolyamos hallgatójának a szavalata. Fogadják szeretettel. Magyar vagyok. Magyar vagyok. Legszebb ország hazám az öt világrész nagy területén. Egy kis világ maga. Nincs annyi száma, hány a szépség gazdag kebelén. Van rajta bérc, amely tekintetet vét a Kaszpi-tenger habjain is túl, és rónasága, mintha a föld végét keresni, olyan messze-messze nyúl. Magyar vagyok, természetem komoly, mint hegedűink első hangjai. Ajkamra felfelröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi képen, magas kedvemben sírva fakadok, de arcom víg a bánat idejében. Mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egekben nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet bajnok nemzetem. Európa színpadán mi is játszottunk, s miénk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegi a föld kirántott kardunk, mint a villámot éjjel a gyerek. Magyar vagyok. Mi mostan a magyar? Hol dicsőség halvány kísértete, föl-föl tűnik, s lebúvik nagy hamar, ha vert az óra, ott van mélyébe. Hogy hallgatunk, a második szomszédig alig, hogy küldjük életünk neszét. Saját testvérünkünk rán készítik a gyász s gyalázat fekete mezét. Magyar vagyok, s arcom szégyenben ég. Szégyellenem kell, hogy magyar vagyok.
Itt mi nálunk nem is hajnalik még, holott máshol már a nap úgy ragyog. De semmi pénz, semmi kincsért, sírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet. Mert szeretem, hőn szeretem, imádom gyalázatában is nemzetemet. Következő számunk az országos ezüst minősítő Kiskun népdalkör Petőfi dalcsokrot ad elő Kovács Imréné vezetésével. Yeah.
szót kollégámnak, Török László tanárnak, aki a Petőfi Sándor Általános Iskola által szervezett szavalóverseny eredményét fogja jutalmakat odaítélni. Tisztelt edvegyüknek, kedves felnőttek, amikor Század Erőn Lavics Mihály leírta egyik azt, hogy kis versében azt a dolgot, hogy a líra meghalt. Annak volt egy kortünet, hogy miért írta el. Mindenesetre ma délután nagyon-nagyon jó volt megtapasztalni, hogy itt 10-14 éves tanuló diákok üzenik meg a világnak és sok mindenkinek, hogy ez a líra az életben van tartva. A versmondás, az elmondás által. 38 általános iskolai diák vett részt a mai versmondó versenyen, és alaposan feladták a leckét a hattagú zsűrinek. Főképpen a kicsik. Kicsik alatt értem, mint az 5.-6. osztályosokat, nagyok alatt pedig a 7.-8. osztályosokat. Először az 5.-6. osztályos verseny eredményhirdetése következik. Ha most itt dobogó lenne, akkor a legfelső fokát ki kellene terebélyesíteni. Ugyanis 3-60 pontos versenyzők van. És nekünk nagyon nehezen el kellett döntenünk, hogy mégis hogyan hangsúlyozzuk őket. Mielőtt ezeket a neveket elmondanám, és remélem mindannyiunk közös örömére, a két első helyezettet tisztelettel felkérném, hogy itt a nagyszámú, nagyon szép számú közönség előtt ismét mondják el a verseiket. Én hadd mondjak köszönetet Puskás Istvánnak, a OTP Bank helyi fiók vezetőjének, Tócsanyi bácsinak, a Petőfi Társaság titkárának, Szekeres Mihálynak, a József Attila művelődésének igazgatójának és a helyi MDF szervezetének, hogy szinte, hogy feladták a leckét, és olyan értékes díjakkal lepték meg iskolánkat, hogy én igazán drukkoltam, hogy a versenyszínvonal az zárkozzon fel idáig. Úgy érezzük, sikerült. 5.-6. osztályosok közül két második helyezett van, és hogy gond ne legyen, én ABC rendben mondanám, az egyik második helyezettünk az 5. C osztályból Derecskei Judit. Díjának átadására. Én Sanyi bácsi a Szabadszállási Petőfi Társaság titkára, és amíg Sanyi bácsi idejére, addig én mutatnám is, hogy a díjak, ennek az impozáns kiállításnak egy fotóalbuma, valamint Sanyi bácsi helytörténeti munkája. Sanyi bácsi, elnézést, férjek, és Sanyi bácsi adja át a díjat. Sanyi bácsi, nem a kis van egy csak második helyezést ért el. Langár Imola vezetőjének. Sanyi bácsi, megkérlek, hogy egy darabig maradjál még itt. Szerencsé, annyi a díj, hogy itt bonyodalmat okoz, hogy színek át. Judit, meg is kérlek, hogy gyere vissza, légy szíves. És Imola, te is maradj. Igen, az öreg. És megkérem a Csokel egyik vezető Csomát Lászlónét, hogy a Derecskei Juditnak a Csokel által felajánlott külön díja az átélt és szépen értelmezett előadásért nyújtsa át. Bányai János pedig a Magyar Demokratikus Fórum helyi képviselőjét arra kérném, hogy Imolának az átélt és nagyon szépen felelősséget, és nagyon tisztán elmondott előadás szintját a külön díjat. Most már nem biztos, hogy fogok hívázni. Köszönöm.
fődíjunk maradt, és itt most nem külön díj, a fődíj önmagában fejezi ki azt, hogy a mai verseny győztese és egyben a fülösszállási Tanga Sándorné emlékverseny szabadszállási képviselője Balla István 5. őszer. Egyszerű ajakkal mondom zsoltáromat, de ha nem akarod, ne hallgass meg szavam. Tudom, hogy zöld el a fű, de nem értem, minek zöld el, meg kinek zöld el. Érzem, hogy szeretek, de nem tudom, kinek a száját fogja megégetni a szám. Hallom, hogy fú a szél, de nem tudom, minek fú, mikor én szomorú vagyok. De ne figyelmes szavamra, ha nem tetszik neked. Csak egyszerűen, primitíven szeretném most neked elmondani, hogy én is vagyok, és itt vagyok, és csodállak. De nem értelek. Mert neked nincs szükséged a mi csodálásunkra, meg zsoltálásunkra. Mert sértik füledet talán a zajos és örökös könyörgések. Mert más se tudunk könyörögni, meg alászkodni, meg kérni. Egyszerű rabszolgád vagyok, akit oda ajándékozhatsz a pokolnak is. Határtalan a birodalmad, és hatalmas vagy, meg erős, meg örök. Ó, Uram, ajándékozz meg csekéken magammal, engem. De ha nem akarod, ne hallgass meg szavam. Igazságosan versenyeztem, mert a dobogós helyezések szintén úgy alakultak, hogy van egy fiú is, és két lány. Kicsit egyértelműbb a helyzet, ugyanis itt 8-ra annak lehetünk találni, hogy mi tanárok, ami én gondolom minden 4 évig gyerekekkel foglalkozó tanárnak egy ilyen vágyálma vagy álma, amikor megérik valaki, beérik valaki valamire. Rögtön ki fog derülni, ki és mire. Harmadik helyezést írt el a 8. C-osztályból Erdélyi Boglárka. Sövény a
Magyar Demokrata Formában által felajánlott külön díj átadására pedig hadd kérjem meg országos képviselőket, Mészáros Lajos. Radnóti Miklós, 7. eklóga. Látod-e, esteledik, s a szöges dróttal beszegett had, tölt kerítés, barak, oly lebegő, felszívja az este. Rapsági keretét elereszti a lassú tekintet, s csak az ész azt tudja a drót feszülését. Látod-e, drága, a képzelet itt, az is így szabadul csak. Megtöretett testünket az álom, a szép szabadító oldja fel, s a fogolytábor hazaindul ilyenkor. Rongyosan és kopaszon, porkolva repülnek a foglyok, Szerbia vak tetejéről, búvó otthoni tájra.